Sziasztok srácok, én Drány vagyok, és így megyünk egy újabb videóban, és ebben a mai videóban középről fogunk klácsolgatni. Ha valaki nem tudná, tudok már valamennyire középről visszaugrani, 7 a rekordom, és itt van velünk Trimi, köszönöm szépen. Sziasztok srácok! Ő fogja nekünk mondani, hogy mikor kell ugrani, mert én soha nem bírom kiszántízni. Nem tudom, srácok, mi ez a bug, de mindegy. Felszámoljuk. Én nem adtam. Hát, ja. Nem tudom, srácok, lesznek ilyen bugok a játék közepette, de inkább berakom a Wildot, mert azzal csináltam meg szerintem a hetet. Úgyhogy, ja. Srácok, a kezdőknek kijelentem, hogy a shopban van egy ingyenes animation. Igen. És azt azért érdemes beklímelni, sőt a legendary, úgyhogy azért, aki nem tudná. Ilyen posztalépítő. Srácok, a kezdők vagytok, és nem tudtok még klácsolni oldalról, se középről, akkor én meg Drány majd segítünk, vagy Drány fog segíteni nektek középről, én meg majd segítek nektek oldalról, mert most megmutatom, mennyire tudok oldalról, és akkor utána meg visszatérünk majd, jó? Nagyon tudok oldalról, srácok, oldalról 8 a rekordom. Azért pacek a szíl. Dreamynek pedig 15 a rekordja oldalról, úgyhogy azért az nem semmi. És Dreamynek amúgy középről 6 a rekordja. Egymás után biztosan. Srácok, ide kell állni, pontosan ide. Fel kell állni, ja nem ide, bocsánat srác. Innen is köszönöm PGT Jancsinak, hogy meg tudtam dönteni a rekordomat, és 15 lett, de most már NGT Jancsi lett ajtó, hogy most nézi a videót. Hát, srácok, amíg iratkozzatok fel, és nyomjatok egy lájkot, és a csengőt is fejeljétek be. Ilyen hangja legyen, hogy befejeljétek. Ilyen hangja legyen, srácok, úgyhogy nagyon kemény. És szoktam tévézni Dreamyvel. Ott fent van ugye az igazi arcunk, ott berakjuk. Így kell, srácok, így. Tud a bátyjátok. A labdát ne használja senki. Srácok, a labdát azt senki sem használja. Azt a nubok használják. Bocsánat, aki megsértődött, de igen, ez van. Ez van, a labdát a nubok használják, mint Jumpglitch is megmondta Kisnek a videójába. Ugye, Dreamy? Igen. Úgyhogy azért. Srácok, hogyha akinek van TikTokja, az kövesse be Jumpglitchet, és nagyon durva játékos, és ha akar, akkor kérhet tőle segítséget. Én meg közben próbálok azért klácsolni között. Addig is. De mi? Most nem vagyok benne a lendületben. Most megpróbálom az is, srácok, a mézes kaláccsal, de ez elég csúf. Elég csúf, ugye? Igen. Meg egy 3-szor vagy 2-szer próbáld meg. Hát meg kell azért. Megyek az egyik tryhard meg. Ez amúgy jól néz ki, csak nagyon Ugye a vékony. mexikós lábnyom és Jumpglitches. Ó, akkor azt is használni fogom, srácok! Srácok, akinek Wave 150 felett van a rekordja, azt kommentelje, hogy hashtag Wave 150 felett, és akkor azzal majd megpróbálom megdönteni a rekordomat, srácok. De közben te mondjad, Dreamy, hogy mikor kell ugrani, mert én nem tudom. Jó. Hát már megbeszéltük a videó előtt, hogy te mondani fogod. Komolyan mondom, miért, Dreamy? Már. Ott a végén, ott a izénél. Hát már szóljál, hogy pont most. Pont most. Srácok, majd csinálok egy ilyen tutoriál videót, hogy hogyan tudjátok így felvenni Várjál, a oda a videókat. peremére mennyi? Vagy... Jó, oké, úgy is jó. Most! Egy. Most! Aha, persze. De mézes kalács, srácok, nem lehet látni. Egyszerűen nem bírok mézes kaláccsal, érted? Srácok, csukat szemmel választok skin.
Ez legyen. Nem lehet ez, inkább ez. Jó, muszáj ezzel már. Nincs ez A válasz. lila színnel legyen. Ilyen lila srácok, ilyen papaszítás. Srácok, ez azért elég csúcs. Eléggé csúcs. Nagyon csúcs. Srácok, iratkozzatok már fel! Aki fel van iratkozva a Csemblitz Sugnaleski csatornámra, az iratkozzon fel a Trime csatornámra, és hát Több mint a nézők talán nincs feliratkozóba. hát, még az egész senki nincs Igen. feliratkozva. Hát ezt nem hiszem, ez többi csatornámon több mint 5 feliratkozó van. Meg is mutatom, srácok. Többi csatornámon. Nézzétek meg. Egy többi csatornámon. Nézzétek meg, mi ez? Mi ez, srácok? Mi ez? Nézzétek meg. 0 like, 0,0 megnézés. Egy ember megnézte. Iratkozzál már fel! Nem lájkolt és nem kommentelt, meg se nézti. Ezt meg nézzétek meg, srácok. Trimi YouTube csatornája neve Kukac Kenzi ISP. Iratkozzatok fel rá. Majd komolyan mondom, hát ilyet. Majd teszek ki a másik csatornámra is videókat. Srácok, ennyi is lett volna ez a mai videó. Ha tetszett, dobjatok egy lájkot és iratkozzatok fel. Na csumi! Na csumi. Sziasztok!